Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Salád Gergely, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem és a Magyar Külügyi Intézet munkatársa. A műsor támogatója a Hold. Meghozzuk a döntést befektetéseiben. Hold.hu. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Üdvözlöm a hallgatókat, az Aréna mai vendége Salád Gergely, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem és a Magyar Külügyi Intézet munkatársa. Üdvözlöm, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat! Én Király István Dániel vagyok, hallgatóink ezt a beszélgetést felvételről hallják. Az elmúlt negyed évszázad legerősebb földrengése rázta meg április első napjaiban Tajvant. A 7,2-es erősségű földmozgást több mint 300 utórengés követte. Mekkora károkat okozott ez a természeti katasztrófa Tajvanon? Természetesen az, hogy emberek haltak meg, ez egy jó néhány ember meghalt, meg épületek dőltek össze, az egy tragédia, de azért óriási katasztrófáról nem beszélhetünk. Ez egy elég nagy, egy 7,2-es földrengés, hogyha máshol történik a világban, az azért óriási tragédiákat tud okozni. De Tajvan ugye abban az övezetben fekszik, ahol Japán, meg az egész, ez a sziget vonulat a Csendes-óceán nyugati partja mentén. Itt hozzá vannak szokva a földrengésekhez, tehát eleve úgy építik az épületeket, különösen a 99-es nagy földrengés tapasztalatai alapján, hogy azért egy ekkora földrengés olyan óriási tömegkatasztrófát ne okozzon. Tehát azt lehet mondani, hogy ebből a szempontból itt tulajdonképpen bebizonyosodott, hogy érdemes földrengésbiztos épületeket építeni, és lehet is. Persze egy-kettő épület összeomlott, tehát voltak halálos áldozatok is, de azért ez nem hozott akkora veszteségeket, áldozatokat, mint a 25 évvel ezelőtti. Akkor ezek szerint már felkészültek 25 év alatt, másként építkeznek, mások a szabályok, más az építési szabály, mert ugye 99-ben több mint 2400-an haltak meg, és akkor erősebb, de nem sokkal erősebb földrengés volt, 7,3-es erősségű volt talán? Hát igazából már akkor is tudták a tajvaniak, hogy földrengés veszélyes vidéken élnek, tehát elvileg már akkor is bizonyos szabályoknak meg kellett volna, hogy feleljenek az építkezések, de hát nyilván a tajvani gazdasági csoda idején, mint általában azért nagyon gyorsan kilövő gazdaságú országokban az ilyen biztonsági kérdéseket hanyagolni szokták. Tehát akkor hirtelen kell építeni, nem tudom, munkásszállásokat több tízezer munkásnak, mert annyira pörög a gazdaság, akkor nyilván a biztonsági szempontok nem a legfontosabbak. Azóta, hogy érettebbé vált a gazdaság, mert tudnak erre is figyelni, tehát az új építésű épületek azok meglehetősen biztonságosak. Több ország is felajánlotta segítségét Tajvannak, köztük Peking, pontosabban a Kínai Népköztársaság is. Előfordulhat, hogy pontosabban szárazföldi kínai segítség érkezik Tajvanra? Attól függ, hogy ez hogyan keretezik. Tehát a két ország vagy országrész nincsen egymástól elvágva, tehát nagyon szoros emberek közötti kapcsolatok vannak, hát minden tajvaninak vannak a szárazföldön rokonaik, nagyon sűrű az üzleti kapcsolatok hálózata, naponta több tucat, 100 repülő jár onnan ide, innen oda, tehát itt nem olyasmiről van szó, mint mondjuk Észak- meg Dél-Korea esetén, vagy annak idején az NDK meg az NSK esetén, hogy ők el vannak vágva egymástól. Itt a politika szintjén van közöttük egy nagyon komoly ellentmondás, hogyha sikerül az ilyen segélyakciókat a politika szintje alatt tartani, tehát mondjuk nem a kínai népi felszabadító hadsereg illetékes segítségnyújtó brigádja szeretne oda menni segítséget nyújtani, hanem a kínai Vöröskereszt vagy bármilyen humanitárius szervezet, ennek szerintem semmiféle akadálya nem lesz. Maradjunk Tajvanon, de ráfordulunk a sziget világpolitikai helyzetére. A Newsweek jelentése szerint március végén erősítette meg a tajvani vezetés, hogy amerikai csapatoknak, pontosabban az amerikai hadsereg különleges alakulatainak állandó bázisa van a szigeten. Ezt 2021-ben ismerték be először, de akkor még arról volt csak szó, hogy az amerikai katonák kiképzési feladatokat látnak csak el, időszakos jelleggel. Okozhatott ez a beismerés bárkinek is meglepetést néhány újságolvasón kívül? Mondjuk Pekingben. Én feltételezem, hogy Pekingben a döntéshozóknak vannak információik arról, hogy egész pontosan hány darab amerikai katona tartózkodik bármelyik pillanatban Tajvanon. Valószínűleg a nevüket, meg az életkorukat, meg egyéb személyes információkat is ismerik. Hát ugye Tajvan az egyik kémkedésnek egyik legjobban kitett terület a világon, tehát
nyilván valódi meglepetést ezt nem okozott, hát ez arra jó lesz, hogy természetesen ilyenkor a kínai sajtóba megjelenhetnek éles tiltakozások, meg politikusok is ilyenkor tiltakozhatnak, mert azért, tehát az, hogy ez nyilván, tehát az, hogy ott vannak titokban, az tulajdonképpen elviselhető. De az, hogy nyilvánosan ott vannak amerikai katonák, ez egy arcvesztés a kínai vezetésnek, hiszen ez ugye azt jelenti, hogy azokat a formális meg informális alkukat, amiket még a 70-es években megkötöttek az amerikaiakkal, és aminek része az, hogy jó szállítotok fegyvert Tajvanra, annak se örülünk, de az még belefér, de hogy mondjuk legalább amerikai katonák ne védjék konkrétan Tajvant. Ezeket a megállapodásokat, amik sokszor egyébként informálisak voltak, ezeket tulajdonképpen az amerikaiak ezzel felrúgták, és ez is egy olyan vörös vonal, amiknek a kitabogatására mostanában az amerikaiak nagyon hajlamosak. Olyan ez akció vagy reakció arra, hogy Kína felől egyre többször lehet azt hallani, pontosabban egyre többször lehet azt hallani, hogy Kína felől repülőkkel sértik meg Tajvan légterét, pontosabban haladnak el a szigethez nagyon közel repülőgépek, vagy akár hajók. Hát ez az a kérdés az óvodában, hogy ki ütött először, vagy úgy kezdődött, hogy én visszaütöttem. Nyilvánvalóan benne van az is, hogy Kína egyre magabiztosabb, és egyre inkább rendelkezik azzal a technikával, technológiával, olyan repülőgépekkel, olyan eszközökkel, hogy eséllyel tud ott zavart kelteni Tajvan körül. Aztán, hogy most erre reagáltak-e az amerikaiak, vagy igazából maguk a kínai berepülések, reakciók erre, azt nehéz megmondani. Itt igazából egy ilyen spirálról van szó, hogy mind a két fél most már évek óta egyre magasabbra emeli a tétet, de egyre több a berepülés az egyik oldalról, egyre több az ilyen jellegű, provokációnak tekinthető lépés vagy bejelentés amerikai, illetve tajvani oldalról, gondoljuk csak mondjuk az amerikai képviselőházi elnökök találkozójára a tajvani elnökkel, tehát itt egyre nagyobb tétekkel játszanak. Nyilván mindegyik fél próbálja kitapogatni a másiknak a gyenge, megérzékeny pontjait. Mekkora a tajvani haderő? Mennyi katonájuk, mennyi fegyverük van, vagy mennyi lehet? Mi az, ami nyilvános? Egy kifejezetten erős hadseregről van szó. Ugye ők 49-ben egy polgárháborút elvesztve vonultak vissza Tajvanra, és ők azóta arra készülnek, hogy egyrészt visszafoglalják Kínát, bár ez már lekerült a napirendről, ez az, amikor a 70-es, 80-as évekig még ez volt a terv, azóta meg arra készülnek, hogy megvédjék magukat egy esetleges kínai invázió ellen, úgyhogy ők azért elég jelentős összegeket fektetnek a tajvani hadseregnek a modernizációjába, a folyamatos modernizációjába, tehát mindig megkapják, megvásárolják az amerikaiaktól a legújabb, nem tudom, vadászgépeket, meg ilyen-olyan fegyverrendszereket, saját hadiiparuk is van. Az elmúlt évtizedekben azért, hogy ilyen békésebb volt a világ, elindult egy ilyen visszafejlődés, tehát egy picit kevesebbet törődtek a hadsereggel. Például a kötelező katonai szolgálatnak a hosszát leszállították, ha jól emlékszem, fél évre, de ezt most az elmúlt években megint megemelték egy évre, tehát itt azért van egy olyan populáció, pláne lesz, aki jól ki van képezve, és hát az egész sziget, ugye ez egy nagyon hegyes, völgyes sziget, alá van furkálva, mint az ementáli sajt. Tehát itt 70 éve épülnek a mindenféle föld alatti bázisok, meg raktárak, meg hangárok, meg egyebek a kínai inváziót elhárítandó. Ez nem azt jelenti, hogy egész biztosan meg is tudnák akadályozni a kínai győzelmet, de azt jelenti, hogy nagyon komoly erőfeszítésekben, nagyon komoly áldozatokba kerülne egy Tajvan elleni háború. Éppen ezért mostanában azért a katonai szakértők azt mondják, hogy a kínaiak valószínűleg nem is egy ilyen egy az egybe levezényelt invázióba gondolkodnak, mint mondjuk az oroszok Ukrajnába, hanem inkább egy ilyen blokkádba, körbekerítésbe, kiéheztetésbe, ami úgy kényszeríti megadásra Tajvant, hogy talán még egy puskát se kell elsütni. Ez a mostani bejelentés változtat bármit Peking és Washington egyébként sem rózsás viszonyán? Mert hogy ugye november után most április első napjaiban állt ismét szóba a két elnök, az amerikai és a kínai elnök egymással, azt követően, hogy Joe Biden még novemberben lediktátorozta Xi Jinpinget.
Hát novemberben van azért nem csak ez történt, hogy lediktátorozta, ugye volt egy több órás csúcs találkozó Csak azóta nem kettejük beszéltek. és utána követte el ezt a meglehetős udvariatlanságot a Joe Biden, hogy rögtön a találkozó után újságírói kérdésre persze, tehát belelavírozta magát olyan helyzetbe, hogy nem tudta azt mondani, hogy nem diktátor Xi Jinping. Ez tulajdonképpen olyan kevésbé nem, vagy olyan nagyon nem biztos, hogy sértő a kínaiaknak. Tehát még a kínai emberek azok valószínűleg így tisztában vannak azzal, hogy milyen jellegű politikai rendszerben élnek, meg azzal is tisztában vannak, hogy a per pillanatnyi van a vezetőjük, az milyen típusú vezető. Tehát ezzel azért olyan sok újdonságot nem tudtak meg Joe Biden-től. Itt nyilván a rossz szándék, az udvariatlanság, az, hogy egy nem túl jó hangulatú, de azért mégiscsak konstruktív megbeszélés után belerúgtak a kínai tárgyaló partnerbe, ez rontotta akkor hát a kínaiaknak a száj ízét. De a kínaiak nem felejtenek, vagy legalábbis a kínai hagyomány szerint nem szokás elfelejteni se a pozitív, se esetleg a negatív gesztust olyan túl gyorsan. De felejteni nem felejtenek, de azért ők is érdekvezérelt politikát folytatnak. Tehát, hogyha éppen az az érdekük, hogy fájtlat borítsanak az ilyen apró, kellemetlen epizódokra, akkor simán fájtlat tudnak borítani. Tehát ez egy ilyen mítosz a kínaiakkal kapcsolatban, hogy mindent megjegyeznek, és 30 év múlva és az fogja őket motiválni, hogy 30 évvel ezelőtt mi történt. Persze mindent megjegyeznek, mindenről tudnak, nyilván ez a bizalmat rombolja, de hát hogyha azzal beljebb lennének, tehát még sikerülne bizonyos amerikai szankciókat kikerülni azzal, hogy az ilyen kellemetlen epizódokra megfeledkeznek, akkor ők ezt így megteszik. Nyilván nem ténylegesen feledkeznek meg, de nem erre fogják, nem a sérelmeikre fogják építeni a politikájukat. Na most a kérdésre is válaszoljak, hogy fogja rontani, vagy befolyásolni az amerikai-kínai kapcsolatokat ez a mostani bejelentés. Itt biztos, hogy ennek negatív hatása lesz, de azért sorsfordító nem lesz. Tehát egész egyszerűen olyan strukturális ellentét van két nagyhatalom között. Ugye van egy emelkedő nagyhatalom, van egy, ha nem is süllyedő nagyhatalom, de egy olyan nagyhatalom, aminek azért a globális befolyását nagyon erodálja, kikezdi a másik nagyhatalomnak az emelkedése. Ilyen helyzetben a történelemben mindig nagyon konfliktusos volt a két nagyhatalomnak a viszonya. Teljesen mindegy, hogy melyik vezető mit mond, tulajdonképpen az is mindegy, hogy melyik vezető mit akar, mik a valódi szándékai, mert hogyha ilyen strukturális ellentétek alakulnak ki két nagyhatalom között, azok így vagy úgy vagy amúgy mindenképpen meg fognak nyilvánulni. És akkor ezen a strukturális ellentét által megszabott sávon belül lesznek jobb időszakok, meg kellemetlen időszakok, meg összeszólalkozások, meg kibékülések. De maga ez a sáv, ez megy a maga útján. Mi okozza a legfőbb ellentétet jelenleg Kína és Amerika viszonyában? Mi az, ami miatt egymásnak feszül a két nagyhatalom, azon kívül, hogy van két nagyhatalom, és mint említette, a nagyhatalmi státusz is egy konfliktus forrás. De mi az, ami a mindennapokban, illetve a politikában megmutatkozik? Hát én azt gondolom, az elsődleges az mindenképpen az, hogy az amerikaiak érzik, hogy most már azért sok évtized óta először fenyegeti hegemóniájukat egy másik nagyhatalom, és akkor ebből kiindulva tulajdonképpen bármiféle konfliktus, bármi kisebb, nagyobb, létező, nem létező sérelemre lehet retorikát építeni. Nyilván mind a két oldalról vannak sérelmek, de én azt gondolom, hogy nem ezek az elsődlegesek, ezek inkább az alap problémából fakadnak. Ilyen mondjuk a hatalmas kínai kereskedelmi többlet Amerikával szemben. Ilyen az, hogy a kínaiak azért neki láttak ott a saját közel-külföldjükön újraosztani a befolyási övezeteket, tehát ott lényegében a dél-kínai tengert azt enstandolták. Kínai részről ilyen az, hogy meggyőződésük, és nem teljesen alaptalan meggyőződésük, hogy az amerikaiaknak egy ilyen bekerítő, visszaszorító politikájuk van velük szemben. Hát azért, hogyha ránézzük a térképre, azt látjuk, hogy az amerikai hadihajók azok ott a kínai parttól 100-200
kilométerre járőröznek, és ez senkinek a világon nem okoz problémát. Mi ugye ebbe szocializálódtunk, hogy az amerikai hajók azok mindenhol ott vannak. A kínai hadihajók meg nincsenek ott, nem tudom, New Yorktól vagy Los Angeles-től 200 kilométerre a tengeren. Ez az aszimmetria természetesen zavarja a kínaiakat, meg hát itt azért egy kimondott politikája az amerikai nemzetbiztonsági stratégiában szereplő célja az Egyesült Államoknak az, hogy a Kínának a további térnyerését megállítsa. Tehát innentől fogva nem kellenek konkrét sérelmek ahhoz, hogy a kapcsolat az ne legyen túl jó. Ugye nemrégiben itt az Inforádióban azt mondta, hogy az egész amerikai elit egyfajta Kína ellenes hisztériában van, beleravírozta magát egy hidegháborús pszichózisba. Miben érezhető a két ország viszonyában politikai és milyen gazdasági szempontból az, mert ugye, mint említette, a külkereskedelmi aktívum a Kínának igencsak nagy. Vagyis tulajdonképpen a gazdaságra nincs olyan hatása, vagy nincs olyan nagy hatással ez az ellentét, ez a probléma? Hát ez azért érdekes kérdés, mert nyilván Amerika se egy monolit. Itt azt látjuk, hogy az amerikai politikai elitben van egy kétpárti konszenzus azzal kapcsolatban, hogy hát a Kínát meg kéne állítani, és a lehető legtávolabb kell tartani magunktól Kínát, mert bármiféle kapcsolatunk Kínával, ez biztonsági kockázatot jelent. Tehát, hogyha a kínaiak szállítanak nekünk elektromos autókat, ki tudja, mit építenek bele. Hogyha nem tudom, a kínai mágnesek kerülnek az F-35-ös vadászgépekbe, mert azok kerülnek, az egy teljesen egyértelmű biztonsági fenyegetés. Számunkra már egy vadászgépet se tudunk összekalapálni kínai alkatrészek nélkül. Tehát a politikai elitben megvan ez a szándék, hogy szétválasszák, leválasszák Amerikát Kínától, viszont a gazdasági elit Amerikával, vagy a gazdasági elitnek bizonyos része, az azért teljesen másban gondolkozik. Ő nekik nyilván az az eminens érdekük, hogy bizniszeljen továbbra is Kínával. Említettük a Xi-Biden csúcs találkozót tavaly novemberből. Itt egy nagyon szimbolikus esemény volt az, hogy véget ért a találkozó, ami nem volt túlságosan kellemesen hangvételű, hát nyilván ott nem tudom, kezet fogtak, meg mosolyogtak a kamerák előtt, de lehetett tudni az utána kiadott nyilatkozatokból, sajtótájékoztatókból, hogy azért itt nagyon kemény összefeszülés volt a két vezető között. Ezután Xi Jinping szépen elment a valami San Franciscói hotelnek a dísztermében adott díszvacsorát amerikai üzleti vezetőknek, ilyen Elon Musk, meg Zuckerberg, meg ilyenek voltak ott. És amikor belépett a Xi Jinping, az amerikai cégvezetők, ezek álló ovációval fogadták a Xi Jinpinget, és percekig tapsoltak. Mert hogy nyilvánvalóan a Teslának, meg a többi nagy amerikai cégnek az az érdeke, hogy a kínai piac ez ne záródjon be előtte. Milyen Amerika megítélése Kínában a politikusok és az átlagember körében? Hát egyre rosszabb. Tehát ugye azt idézte tőlem, hogy az amerikai elitben van egy Kína ellenes hisztéria. Hát most kínaiak kevésbé hajlamosak a nyilvános hisztériára, de tulajdonképpen az, ami a kínai sajtóban megjelenik, meg amit kínai politikusok néha mondanak, az már náluk a hisztéria kategóriába esik. Természetesen a politikai elit sokkal udvariasabban, mint az amerikaik, de azért nagyon keményen bírálja Amerikát, miszerint Amerika hegemóniára törekszik, Amerika beleszól más országoknak a belügyeibe, Amerika egy igazságtalan világrendnek a fenntartásán ügyködik, egy olyan világrendnek a fenntartásán, aminek a szabályainak a kidolgozásából nem csak a kínaiak voltak kihagyva, hanem az egész globális dél ki volt hagyva, tehát teljesen nyíltan bírálják már Amerikát, és hát ez nyilván a lakossághoz is leszüremkedik. Nyilván azért az amerikai termékek, vagy az amerikai filmek azok továbbra is népszerűek, de Amerika, mint ország, mint politikai egység, az azért Kínában egyre inkább ellenségként van számon tartva. Átszűrődik, vagy érezhető ez a viszonyváltozás Európa és Kína között is? Van egyfajta Kína-nyugat ellentét, mert ugye számtalanszor lehet azt hallani itt Magyarországon is, vagy akár az Európai Unió vezetőitől, hogy lemaradásban vagyunk Kínával szemben, hogyha a fejlesztéseket, ha a technológiát nézzük, hogy versenyképességet vesztünk, de azt is halljuk, hogy még itt Európában az ipart, illetve a termelést nagyon szigorú szabályok között
pláne az állami támogatást kezeljük, addig Kínában ez nincs, és ezért is mi versenyhátrányban kerülünk. Szóval Európa-Kína viszonya mennyire egyértelmű, pozitív vagy negatív irányba tartó? Egyértelműen negatív irányba tart. Itt az amerikaiaknak volt egy fordulata a 2010-es évek közepén, és az néhány éves késéssel begyűrűzött Európába is. Egész egyszerűen egyik pillanatról a másikra elkezdtük Kínát veszélyként, fenyegetésként, riválisként kezelni. És ez egyébként nem teljesen magától értető, de mert nyilvánvaló, hogy Kína versenytárs. Hát hogy kínai elektromos autók ugyanazon a globális piacon versenyeznek, ahol a német elektromos autók, és lehetőleg kínaiak fognak győzni. És akkor ugye erre két módon lehetne reagálni. Az egyik az, hogy még jobb és még olcsóbb elektromos autókat készítünk, mint a kínaiak, vagy pedig elkezdjük, nem tudom, megszankciózni a kínai elektromos autókat, és nem tudom, kitiltani kínai tisztviselőket a nem tudom, ujgur földi jogsértések miatt, meg úgy egyéb más módokon bírálni, meg szutyongatni Kínát. És nagyon ebben az utóbbi irányba megy el az európai vezetés. Itt is van egy kettősség, hogy vannak Európában a ideológia vezérelt politikusok, ők tipikusan az EU-s pozíciókat töltik be, tehát mondjuk a von der Leyen asszony, meg a többiek, ők nagyon ideológia vezéreltek, meg vannak a reálpolitikusok, mondjuk a Macron elnök, aki azért pontosan tudja, hogy hogy nem érdemes a kínaiakkal kukoricázni, meg hogyha mondjuk kinek úgy döntenek, hogy nem vesznek több Airbust, akkor az bizony elég komoly károkat okoz Franciaországnak. Meg vannak a gazdasági szereplők, akik hát valószínűleg, én ezt így képzelem, hogy térden állva könyörögnek a saját kancellárjuknak, meg külügyminiszterüknek, hogy nem mondjanak már ilyen sok csúnya dolgot Kínáról, mert az az ő bizniszüket rontja. És akkor ebből kialakul, vagy pontosabban nem alakul ki egy egységes európai Kína politika, mert ugye a EU szintű diskurzust a Kína ellenesség határozza meg, a gazdasági diskurzust alapvetően azt, hogy nekünk muszáj, meghalunk a kínaiak nélkül, tehát az olcsó orosz nyersanyagok meg energiahordozók után még a kínai piacot is elveszítjük, akkor Európa tényleg lehúzhatja magát a vécén. És hát a kettő között természetesen mindenféle köztes álláspont is meg van, aki billegnek, és akkor az egészből az jön ki, hogy összességében a jóisten nem tudja megmondani, hogy mi Európának a Kína politikája. Mit akar Európa Kínától? És az iparban, a termelésben versenyre kelhetünk Kínával? Az Európa versenyre kelhette egy távol-keleti országgal, ahol a 4 napos munkahétről beszélnek, ahol a 20 napos éves fizetett szabadságról, ahol a munkavállalók jogairól, miközben Kínában ezek a jogok nemhogy nyomokban, de sokkal kevésbé vannak meg, mármint a munkavállaló jogok, illetve hát a kínai ember munkához való hozzáállása is teljesen más, mint a nyugati ember. Szóval versenyre kelhetünk mi termelésben Kínával, bármikor, bárhogyan? Hát ez nagyon sokáig sikerült. Tehát még 5 évvel ezelőtt se volt olyan probléma, hogy még a kínai ipari termékek azok jobbak lettek volna, mint a német ipari termékek, vagy kocsik. Hát még a kínaiak is német kocsival jártak, nem igen, csak árban. Hát az ár az ugye csak az egyik szempont, de azért egy jobb fajta kínai, nem tudom, BYD luxus elektromos autó sem olcsó. Itt nyilván bejönnek az állami támogatások is, amik tényleg léteznek Kínában, és ezek tényleg torzítják a piacot. Hát hosszú távon azt kell mondani, hogy Európának nagyon föl kell kötni a gatyát. Muszáj verseznünk velük, hát nem tehetjük, vagy pontosabban megtehetjük, hogy akkor széttárjuk a kezünket, és abba hagyjuk a munkát, és akkor nem tudom, leszünk egy ilyen óriási nagy múzeum gazdag kínai turisták számára. Van egy ilyen opció is. Még az is lehet, hogy ebből egész jól megélnénk, de valószínűleg, hogy nem ezek az ambícióink. Hát itt ugye mit lehet csinálni? Azt lehet csinálni, hogy nem árban versenyzünk a kínaiakkal, hanem hozzáadott értékben, innovációban, technológiában. Tehát, hogyha én európai vezető lennék, akkor már 10 éve is, de most aztán pláne azt mondanám, hogy akkor azt az iszonyú mennyiségű pénzt, amit nem tudom eddig mezőgazdaságra, meg erre, arra, amarra, meg banán kiegyenesítésre, meg ilyesmire költöttük, azt be kell tenni kutatásfejlesztésbe, be kell tenni a leginnovatívabb európai cégeknek a támogatásában, mert egyébként nem fog menni. Hát elhúzott mellettünk. Ugye Amerika már rég elhúzott mellettünk, de Kína is húz el mellettünk. Hát gondoljunk bele abba, hogy nincs egy értelmezhető
európai mobiltelefongyártó. Nincs egy ilyen internetes platform, mint a Google, meg a Facebook, meg a kínaiaknál, hanem a Baidu, meg a WeChat, meg egyebek. Ilyen, talán a Spotify-on kívül európai nincsen. Kimaradtunk ezekből a dolgokból, muszáj lenne fölkötni a gatyánkat, és nem ostobaságokon vitatkozni, hanem észlelni, hogy veszélybe vagyunk. Említette a versenyképességet, az állami támogatásokat, de vajon ez meddig maradhat fent a vastag állami támogatás? Meddig lehet pénze erre Kínának? A kínai kormány az év elején 5% körüli GDP növekedési célt tűzött ki erre az esztendőre, továbbá több mint 12 millió új munkahely létrehozását a városokban, a munkanélküliségi rátát pedig 5,5% körüli szintre szeretné tolni, illetve szeretné azon tartani. Viszont a kínai kormányfő azt mondta, hogy a gazdasági növekedés kockázatok és kihívások is veszélyeztetik, ami viszonylag ritka, hogy egy kitűzött cél esetében a miniszterelnök elmondja, hogy hát azért nem biztos, hogy az meg lesz, pláne amikor már csak egy számjegyű a gazdasági növekedés. Mi most a kínai gazdasági vezetés fő célkitűzése? Több külföldi befektető, az export növelése, a belső fogyasztás erősítése? Szóval milyen képet festenek fel? Meg lehet-e mondani, hogy mi az, amit most a pekingi gazdasági vezetés el szeretne érni ebben az évben, illetve a következő években? Talán az, hogy mit szeretnének elérni, azt meg lehetne mondani, tehát életben maradni, vagy fennmaradni és folytatni a gazdasági növekedést, amit ők a rendszer stabilitása alapjának tartanak. De az, hogy hogyan, arról nem nagyon árulnak el semmit, és ez egy elég nagy probléma. Furcsa dolgok történnek Kínában. Tehát például össze kellett volna hívni a Központi Bizottságnak a harmadik plénumát, mert hagyományosan mindig a harmadik plénum dönt a gazdasági ügyekről, arról, hogy a következő 5 évben merre menjen a kínai gazdaság. Nem hívták össze, azóta se. Ennek, hogy október-novemberről meg kellett volna lennie, ugye már április van, azóta se hallottunk arról, hogy összeültek volna fontos emberek, és eldöntötték volna, hogy milyen irányba menjen Kína. Más dokumentumokból se derül ki tulajdonképpen az, hogy meghozták volna azokat a döntéseket, amik így egyértelműen megszabják, hogy milyen irányba megyünk. Most nagyon sok területen Kína ilyen válaszúton van, egész egyszerűen bizonyos problémákat meg kell oldani. Így vagy úgy, vagy amúgy meg kell oldani. Ilyen az ingatlan piacnak a válsága, ilyen az adósság, a helyi kormányzatok eladósodásának a kérdése, és még lehetne sorolni, bőven vannak problémák, defláció, stb. És nem áll ki a kínai vezetés, hogy na akkor itt van ez a 200 oldalas dokumentum, ezt böngészétek, mert ebben benne van, hogy mit fogunk csinálni a következő évben. Ez korábban megvolt. Igen, Hu Jintao idejében a 2000-es évek elején, sőt még a 2010-es évek elején is mindig adtak egy 2, 5, akár 10 vagy még hosszabb időre szóló gazdasági prognózis, vagy valamiféle iránymutatást, hogy mi az, amit terveznek. Igen. Ezek közül vannak ugye 5 éves tervek, azok most is vannak, ilyen-olyan, nem tudom, programok vannak, de itt a politikai döntéseket nem tudják meghozni. Azt el kell dönteni, hogy megmentjük a túlságosan nagyra növekedett és eladósodott ingatlanfejlesztő vállalatokat, vagy nem mentjük meg. Mind a kettő rengeteg pénzbe, meg áldozatba kerülne, de valamikor ezt el kéne dönteni. El kéne dönteni, hogy mondjuk a faluról városba költöző 100 millióknak adunk-e olyan jogokat, ami a városi polgárokat megilleti, vagy továbbra is ilyen másodrendű állampolgárként élhetnek csak a városokba. Mert hogy nem költözhet bárki szabadon, hogyha úgy tartja kedve másnap a városba vidékről. Így igaz, van egy ilyen igazolvány, amiben van írva az illető városi lakos vagy vidéki lakos, és ez egész egyszerűen eltérő jogokkal jár. Rengeteg ilyen dolog van, amit most már el kéne dönteni, vagy el kéne dönteni, hogy mit csinálnak a földpiaccal. Ugye a kínai mezőgazdaságnak egy nagy problémája, hogy földet adni-venni nem lehet. Nem lehet magántulajdonba termőföld, csak a közösségi tulajdonba lehet. Úgy pedig nagyon nehéz ilyen modern, nagyüzemi mezőgazdaságot kiépíteni, hogy még egy cég az nem vásárolhatja meg a termőföldet. Tehát rengeteg ilyen nagyon alapvető dologgal
kéne foglalkozni a vezetésnek, és láthatólag, vagy nem láthatólag, hanem érzékelhetőleg nem jutnak konszenzusra az elvtársak. Miért lehet ez? Mi lehet ennek az oka? Van-e önnek sejtése, vagy akár más elemzőnek, más Kínával foglalkozó embernek, sinológusnak arról sejtése, hogy mi állhat a háttérben? Azt hiszem, hogy van egy olyan irányzat, ami további reformokat, liberalizációt, piacosítást, stb. Szeretne, aki úgy oldaná meg ezeket a problémákat, hogy még több kapitalizmus kéne, még több piac kéne, meg van egy konzervatívabb irányzat is, aki mondjuk egyrészt a párt uralomnak, meg a párt ideológiájának a fenntartását tartja fontosnak, másrészt pedig a biztonsági kérdéseknek rendelne alá mindent. Ez egy nagyon leegyszerűsítő, de valószínűleg ez a két vonulat van a kínai vezetésen belül, és nem tudnak kompromisszumra jutni, és ezért így odázódnak az igazán fontos döntések, és akkor addig is persze kalapálgatják a rendszert, meg nem tudom, picit megemelik, vagy csökkentik éppen a jegybanki, vagy a kötelező banki tartalékrátát, meg kirúgnak pár embert a tőzsde felügyelettől. Tehát így működik az ország, de markáns döntéseket nem nagyon hoznak most már jó ideje. Ez egyébként furcsa. Történhet olyan, minthogyha egy nyugati demokrácia, vagy egy nyugati típusú országban gazdasági problémák alakulnak ki? Mert ugye mondjuk az infláció, pláne innen Európából nézve, már a stabilitása miatt is igencsak irigylésre méltó. 2%, 2,9%, de stabil az infláció, a yuan árfolyama sem inog össze-vissza. Szóval legalábbis úgy tűnik, hogy rend van. Előfordulhat egy olyan típusú megbotlás, ami jelentős problémákat okoz Kínán belül és Kínán túl is? Hogyha a gazdasági kérdéseket nem rendezik, és nem indulnak el egy konkrét irányba? A gazdasági válság az nem fenyeget. Tehát vannak ilyen katasztrófa forgatókönyvek a nyugati sajtóban, amik így közkézen forognak, de ezek azért megalapozatlanok. Kína így elműködget, tehát ezért 5%-os gazdasági növekedés, ez nem rossz. Én örülnék, hogyha még Magyarországon annyi lenne, valószínűleg mások is örülnének, de hogy az ambíciójuk az már más. Tehát ők egy világhatalom akarnak lenni, és nem azzal akarnak otthon, nem tudom, elfoglalva lenni, hogy most éppen melyik, nem tudom, ingatlanfejlesztő cégnek a x millió ügyfelét mentik ki a családi csődből. Tehát az ambíciójukhoz képest a gazdaságnak a teljesítménye az nem túl jó. Ugye az, ami nálunk jó lenne, ez a 1-2%-os infláció, ez majdnem defláció, vagy bizonyos árukat tekintve ez defláció, ez az egyik legszörnyebb gazdasági jelenség, hiszen ez ugye azt jelenti, hogy az emberek nem vásárolnak, mert számítanak rá, hogy majd olcsóbb lesz az adott termék, ezért senki nem vesz semmit, ezért még lejjebb mennek az árak, ezért pláne még inkább spirálba kerül az ország, mert még kevesebb dolgot vesznek, mert mindenki arra számít, hogy még lejjebb fognak menni az árak, és kialakul. Tehát ehhez a helyzethez Kína nagyon közel van, és hogyha nem veszik az emberek a kínai cégeknek a termékeit, akkor a kínai cégek ugye nagy bajban vannak. Ez a helyzet nem látszik mondjuk az ingatlanpiacon. Ott pont ellenkező hatások érvényesülnek már jó pár éve, legalábbis amit olvasni lehet, hogy ha egy fiatal szeretne ingatlant vásárolni, lehet, hogy nehezebb helyzetben van, egy nagyvárosban, Kínában, mondjuk Sánkhájban vagy Pekingben, mintha Budapesten próbálna ugyanezt megtenni egy budapesti fizetéssel. Hát ezért vesznek a kínaiak Budapesten lakást, mert csodálkoznak, hogy mint 5. kerületben vagy a Rózsadomon milyen olcsó egy ilyen szintű lakás, egy nem tudom, egy Peking külsői lyukhoz képest. Ugye itt csökkentek az ingatlanárak, tehát itt konkrétan az ingatlanpiacon defláció van, de ott azért más jellegű a problémák, mert így is iszonyatosan túl értékeltek. És hát ott ugye az a probléma, hogy a ingatlanfejlesztők azok a hitelből építették meg előre befizetett, a leendő lakók által előre befizetett összegekből építettek a lakásokat, és hogy közben viszont lemegy az ára a lakásnak, akkor valaki nagyon borul fog járni, mert többet fizetett érte, mint amit addig ért.
Úgyhogy tulajdonképpen ingatlan piacon két probléma van. Az egyik, hogy az se jó, hogyha túl alacsonyra mennek az árak, mert akinek már van ingatlanja, az tulajdonképpen elveszti a megtakarításait, hiszen a kínai középosztály az igyekezett ingatlanba fektetni az elmúlt években, de persze az se jó, hogyha túl magasak, mert akkor meg a fiatalok lázadoznak, hogy nehezen jutnak lakáshoz. Mekkora gazdasági különbségek vannak, és az életben mekkora különbségek vannak Kínán belül? Említette ugye a város-falu ellentétet, de hát beszéltünk akár kelet-nyugat, vagy nagyváros, kisebb város viszonylatról. Hát ebből a szempontból Kína a világ egyik legegyenlőtlenebb társadalma. A gazdagok, szegények, kelet-nyugat, város-vidék, egy városon belül a nem tudom, gazdag negyedek lakói, meg a szegény negyedek lakói. Óriási különbségek vannak. Ez talán az első számú törekvése volt a belső viszonyokat tekintve a Xi Jinping kormányzatnak, sőt, már előtte a Hu Jintao kormányzatnak is, hogy ezeket az egyenlőtlenségeket enyhítse. Bizonyos sikereket értek el, tehát például a mély szegénység, tehát a szegénységi küszöb alatt élő, nem tudom, 50x millió embernek a szegénységi küszöb felé tuszkolásába eszméletlen pénzeket, meg energiákat öltek az elmúlt 10 évben, igyekeznek a befektetéseket a fejletlenebb nyugati területekre csatornázni, igyekeznek a belső migrációt is úgy terelgetni, hogy nem mindenki Sánkhájba meg Pekingbe menjen, hanem közepes belső városokba. Tehát itt van egy jelentős probléma, ami viszont az első számú prioritás ennek hát nem a megoldáson soha nem fogják megoldani, de a kezelése vagy a kezelhetőség szintjén való tartása a vezetés számára. És arról is lehet olvasni, hogy a fiatalok munkanélkülisége egyre nagyobb probléma. Miért? Az mondjuk ténykérdés, hogy ha csak Pekinget nézzük, hány egyetem van? 10, 20, 25? Hogyha valaki nem színötös, akkor valószínűleg abban az évben végzett 15 000 hallgatóból sokkal kevesebb, vagy sokkal nehezebben fog állást találni, mint hogyha csak hármasai, vagy sokkal könnyebben, mint a 3-as, 4-esei vannak, mert hogy óriási a verseny. Ezért már lehet azt is olvasni, hogy a koreai, illetve japán módon a gyerekek külön órákra járnak már általános iskolás koruktól kezdve, hogy a versenyképességüket növeljék, mert egyébként nem tudnak érvényesülni. Szóval a fiatalok munkanélkülisége mögött milyen problémák állnak, vagy milyen helyzet? Hát az egyik, amit említett, eszméletlenül éles a verseny Kínában minden életterületen, nem csak az egyetemi helyekért, meg az állásokért, hanem feleségért, férjért. Hát ugye mindenkinek több ezer riválissal kell megküzdeni. Tehát ugye a cégnél van egy nem tudom, jó pozíció megnyitva, hát arra nem tudom, 5000 ember vagy 15 000 ember jelentkezik, tehát elképesztő tömegek vannak, tehát óriási a verseny. Ez nagyon stresszessé teszi a kínai társadalmat. Tehát hogyha a kínai embert megkérdezzük, hogy mi a fő problémája, akkor neki nem az szokott lenni, hogy nem tudom, emberi jogok nem érvényesülnek, vagy nincsen sajtószabadság, vagy nem szólhatok bele, hogy ki legyen a kerületi párttitkár. Nem ezek a fő problémáik, hanem az, hogy iszonyatos verseny van. És nem lehet egy pillanatra se kiengedni, hogy az ember nem tudom, pillanatra kienged, vagy lazábban veszi a dolgokat, akkor eltapossák. A fiatalok problémája között, vagy a munkanélküliség problémája között, itt alapvetően a képzett fiatalok munkanélküliségéről van, szóval az az igazi probléma. De az van, hogy egész egyszerűen a kínai oktatási rendszer az picit előrébb jár, mint a kínai gazdaság. Van 3000 kínai felsőoktatási intézmény, ezek évente kidobnak nem tudom hány millió frissen végzettet. 10 pár millió per év. Igen. Frissen végzett diplomás. Igen, és ezeknek ugye kéne egy állás, és ugye elvárásaik vannak, tehát nyilván, hogyha valaki elvégezte a marketing menedzser szakot, az nem akar elmenni futószalakhoz dolgozni. Viszont nincs annyi marketing, tehát még nem tartott a kínai gazdaság, hogy annyi marketing menedzser állás legyen az országban, amennyi marketing menedzser évente kitermelődik a főiskolákon, meg egyetemeken. Tehát itt egész egyszerűen van egy diszkrepancia a főiskolák, egyetemek outputja, meg a munkaerőpiaci elvárások vagy lehetőségek között. Kicsit visszatérve Kína nemzetközi szerepére,
Joe Biden az orosz védelmi ipar számára nyújtott kínai támogatás miatt fejezte ki aggályait Xi Jinping elnöknek a közelmúltban. Milyen támogatást nyújt Peking Moszkvának ebben a pillanatban? Legalábbis mi az, amiről tudunk? Igen, szerintem ez a jó kérdés, hogy mi az, amiről Vagy tudunk. sejtjük? Nagyon úgy tűnik, hogy konkrétan úgymond gyilkos, tehát emberélet kioltására alkalmas fegyvereket, eszközöket, lőszereket, ilyesmiket nem szállít. Tehát konkrétan ilyen módon Kína nem vesz részt az ukrán háborúban. De hát nyilván ezer más módja van annak, hogy szállítson, tehát alkatrészeket drónokhoz, önmagában az, hogy kereskednek, tehát hogy pénzforrásokat biztosítanak az oroszoknak azzal, hogy ugye fölvásárolják az orosz földgázt, illetve kőolajat, azzal ugye pénzhez juttatják az oroszokat, amit aztán ők költhetnek fegyverre is, hogyha akarnak. Néhány cég egyébként lebukott, hogy közvetlenül szállítottak fegyveralkatrészt Oroszországba. Ezeket a cégeket aztán jól meg is szankcionált az EU meg Amerika, de ezek nem állami programok voltak, meg nem nagy mennyiségűek valószínűleg. Inkább arról van szó, hogy Kína úgy viselkedik Oroszországgal, mint hogyha mi se történt volna, tehát ugyanúgy kereskedik, sőt, de kihasználja azt, hogy az oroszok most jobban rá vannak szorulva a kínai termékekre, könnyűipari termékekre is, nem csak háborúhoz szükséges termékek kellenek, hanem mobiltelefonok, meg autók, meg egyebek, ezeket szállítják a kínaiak, tehát ők tulajdonképpen az orosz lakosság életszínvonalának, fogyasztási lehetőségeinek a fenntartásával is hozzájárulnak a háborús előfeszítésekhez. Feltételezhető, hogyha vannak titkosszolgálati információik, akkor azért azt se titkolják el olyan nagyon az oroszok elől. Olyan elméletek is vannak, hogy ugyan magának, Oroszországnak nem szállítanak lőszert, de van valamilyen cserebere egyezmény Észak-Koreával, hogy az észak-koreaiak elszállították az ő lőszereket Oroszországba, és ezeket a készleteket a kínaiak pótolják, és akkor tulajdonképpen senki se szólhat egy szót se, hiszen a kínaiak nem szállítottak közvetlenül fegyvert, meg hát a nemzetközi politikában, nemzetközi életben, ENSZ-ben itt-ott azért egyértelműen a kínaiak az oroszoknak a támogatói. Milyen folyamatban lévő fegyverüzletek vannak Kína és Oroszország között, illetve ki a vevő? Egyértelmű, hogy Kína? Nem, hagyományosan ugye a másik irányba mentek a dolgok. Ugye a kínai hadseregnek a felszerelése az lényegében a szovjet fegyverekkel, meg egyéb berendezéseken alapult. Hát vagy megvették tőlük, vagy így, ahogy átkerült valahogy a szovjet technológia hozzájuk, különösen aztán, hogy a Szovjetunió összeomlásával hát az oroszok mindent eladtak, ami mozdítható volt. Nagyban hozzájárultak a kínai hadseregnek a fejlesztéséhez. Most már azért van saját fejlesztése bőven a kínai hadseregnek, de orosz vagy szovjet szabványok szerint működnek, olyan lőszert használnak, olyan az egész katonai doktrinájuk is hasonló. Tehát itt hagyományosan az igazi vevő, tehát Kína volt a vevő, és Oroszország az eladó. Most ez ugye annyiban én említettem, hogy nem fordult meg, hogy nem kezdtek el a kínaiak, nem tudom, tankokat szállítani az oroszoknak. Pedig valószínűleg tudnának, de nem akarnak ilyen módon bekeveredni a háborúba, hogy ők ugye civil felszereléseket persze szállítanak, de hát ilyen gyilkos fegyvereket elvileg nem, ez Kína presztízsének nagyon rosszat tenne meg. Ugye ez nyilvánvalóan nyugati szankciókat vonna maga után, amit Kína szeretne elkerülni. Itt igazából a kérdés is szüksége egyáltalán, hát az orosz gazdaság az most már azért alapvetően hadigazdasággá vált, tehát ők megtermelik azokat a rakétákat, meg lőszereket, meg harckocsikat, meg egyébként, amikre nekik szükségük van, csak ugye más honnan vonják le az erőforrásokat, és ezeknek a más területeknek a pótlására jöhetnek a kínaiak. Tehát, hogyha a babakocsi gyárat átalakítják tankgyárrá, akkor lesz elég tankja az oroszoknak, csak babakocsijuk nem lesz, és akkor a babakocsikat tudják szállítani a kínaiak, és ezt nyilván vidáman megteszik. Mert hogy ugye a fiataloktól jutottunk el idáig, mert hogy áll most, illetve milyen a fejlettségi szintje a kínai hadiparnak, mit állítanak elő,
mi az, ami már saját fejlesztés. Ugye régebben volt egy trend a fiatalok számára elsősorban, hogy külön blokkokat, külön városrészeket hoztak létre informatikusoknak, programozóknak, elektronikai szakembereknek. Pekingben is volt egy olyan szilíciumvölgynek, nevezték legalábbis a külföldiek a 2000-es években, ahol csak fiatalok dolgoztak. Ezrével, 10 000-ével fejlesztettek, és valamire biztos, hogy jutottak. Ugyanez történik, illetve történhetett az elmúlt években a hadiiparban is. Ugye, mint említette, Kína egy igencsak erős hadipar, egy haderőfejlesztésben van benne. Szóval mi az, amiben high-techben, eszközben, hadiiparban már Kína önállátó, sőt, akár saját maga fejlesztette termékeket, eszközöket gyárt? Nem vagyok katonai szakértő, tehát így biztos, hogy tehát én pontos adatokat nem tudok mondani. A típusszámot nem kérek. Nem, ilyen típusszámot, meg egyébeket nem fogok mondani. Az látszik, nagyon torlódott a kínai hadseregnek a fejlesztése, tehát meg vannak még egészen elavult, régi, szovjet típusú felszerelései, meg egy csomó teljesen high-tech eszköze. De tolódik el a dolog a high-tech fele. Tehát most már van saját lopakodó gépük. Még kínai fejlesztés részben egész. Hát nagyon hasonlít ahhoz a lopakodóhoz, amit még annak idején a jugoszláv háborúban lőttek le a Vajdaságban, ha jól emlékszem, és ez a példány az valahogy Kínába került, és ez a 10x évvel később megjelent kínai lopakodó, egy picit hasonlít erre az amerikai típusra, tehát itt elképzelhető, hogy valamiféle ilyen visszafejtő mérnökösködés történt az ügyben, hogy más ügyekben is persze, de ez nyugodtan nevezhető saját fejlesztésnek. Vagy mondjuk az első repülőgép hordozóját Kína, amit 2011-ben bocsátott vízre, ezt még egy régi szovjet hajótestre építette. Tehát az egyértelmű, ez még nem a saját. A legújabb, a harmadik, negyedik repülőgép hordozója, az már legalábbis a kínaiak szerint ez teljesen saját technológiával készült. A különböző források ki szokták emelni, hogy például a hiperszónikus rakéták fejlesztésében a kínaiak abszolút a világ élvonalában állnak. Az ugye egy típusú, nagyon gyors, meg egyebek, arra veszélyes, de abban például ott vannak a világ élvonalában. Meg bizonyára vannak olyan területek, ahol meg nem. Tehát különösen az elmúlt években azért a flottát meg a légierőt fejlesztették. A szárazföldi hadsereget kevésbé, hiszen nyilván arra kevésbé van szükségük, tehát a szárazföldi hadsereg az valószínűleg még jó sok elavult berendezést használ. Hogy visszatérjünk a beszélgetés legelejére, ez elsősorban az amerikai dominancia miatt van, hogy nem a szárazföldi erők fejlesztése a cél, hanem a légierő és a tengeri flotta megerősítése, mert hogy egyébként sokat hangoztatott cél volt, egyfajta tételmondat vagy gondolat, hogy Kína a békét választja, a fejlesztése nem egy harmadik ország ellen irányul, Kína békés fejlődése volt mindig is középpontban, emellett a világ második legtöbb hadiiparra vagy haditechnikára fordított kormányzati pénzét költi el Kína. Szóval mi a fő célja Kína haderejének fejlesztésében? Hát ugye a fő veszély az most nem az, hogy Türkmenisztán megtámadja Kínát szárazföldi úton, de még csak az se, hogy Oroszország. Hát éppen ugye azért van ez a nagy egymásra borulás oroszokkal, mert mind a kettőnek ez így kedvező, hogy egymásnak tudják vetni a hátukat. Tehát tulajdonképpen a szárazföldi hadseregnek olyan nagy funkciója per pillanat legalábbis nincsen. A valódi veszély az a tenger felől jöhet. Ők ugye attól félnek, hogy a tengeri kereskedelmüket meg tudják bénítani az amerikaiak, illetve a tenger felől érkezhetnek mindenféle támadások. Úgyhogy a fő céljuk az elmúlt 1-2 évtizedben az úgynevezett terület megtagadó kapacitásoknak a kiépítése, vagyis az, hogy távol tudják tartani, nyilván nincs kimondva, de nyilván az amerikai hadihajókat és repülőgépeket a kínai anyaországtól. Tehát nem az a cél, hogy ők partra tudjanak szállni Los Angelesbe, hanem az a cél, hogy azt meg tudják akadályozni, hogy az amerikaiak partra szállhassanak Sánkhájba.
Ez azt jelenti, hogy a partmenti flottát kell fejlesztenünk, egyre távolabb tolni a határköröket, ugye szigetláncok veszik körül Kínát, hogy először az első szigetláncon belül ne nagyon merészkedjenek az amerikaiak, aztán hosszú távon elérni, hogy a második, meg a harmadik szigetláncon belül se. Tehát, hogyha háborúra kerül sor, akkor a tenger felől ne tudják ellenséges eszközök, rakéták, akármik elérni Kínának a mag területeit. Ez a fő cél. Köszönöm, hogy itt volt az aréna mai vendége. Salád Gergely, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem és a Magyar Külügyi Intézet munkatársa volt. A műsort visszahallgathatják az infostart.hu oldalon. Amennyiben tetszett a beszélgetés, iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, ahol a korábbi arénákat is megnézhetik. A műsor összeállításában Szécsi Ágnes és Módos Márton főszerkesztő vett részt, a műsorvezetőt Király István Dánielt hallották. Köszönöm a figyelmüket, viszonthallásra! A műsor támogatója a Hold. Nem csak vagyont, kockázatot is kezelünk 1994 óta.